Hát figyeljél már, ennek semmi értelme. Miért? But it's made of all the things I have to take. Jesus never lands, it works its way inside. If the pain goes on, Ó, csődínje. Mizu? Á, ne is kérdezd. Tudod, van ez a gyerek, aki mindig el akar kapni, nem tudom, mit akar velem csinálni, szerintem meg akar enni, vagy valami ilyesmi, de szerencsére eddig mindig sikerült megmenekülnöm előle, de nem sokon múlt. Fú, a szar. Ja, és veled mi van? Képzeld el, ma egy nagyon furcsa dolog történt velem. Reggel, mikor fölébredtem, és lementem a lépcsőn, elkezdtem csinálni a reggelimet, mikor egyszer csak csöngettek. Kimentem megnézni ki az, de nem volt ott senki, csak egy csomag. Gyorsan kibontottam. Egy macska volt benne, ott nézett rám a nagy szemeivel, én is néztem rá a nagy szemeimmel, mikor egyszer csak megtámadott. Alig bírtam megszabadulni tőle. Miért, amúgy mit csináltál vele? Lehúztam a WC-n. Ja, akkor jó. De mondd csak, nem érzed úgy, mintha valaki figyelne? Á, szerintem túlságosan paranoiás vagy.